Sziasztok! A Panama Pro egyetetőhajó Easy Autopilot bemutatását végezzük el nektek. 350 méterre fogunk behúzni. A programozását előre elvégeztük. Használati utasítását mindenféleképpen követni javasoljuk, mivel a hajó éjszaka is alkalmas a behúzásra, LED világítása miatt, ezért most felkapcsoltuk a ledeket már a behúzás előtt, így éjszaka is el tudjátok végezni a pontos behúzást. Túlpontra lehelyeztük a hajót, átváltjuk full automata üzemmódban, ebben a módban a kamrát az etetési pont fölött kinyitja, leesik a szerelék és visszafordul a hajó. Egyes behúzási pontot jelöltünk ki, kiválasztjuk az egyes, és 355 méterre behúzzuk a hajót. A hajó sebességét menet közben tudjuk módosítani, vagy gyorsítani, vagy lassítani. Ez most jelenleg egy normál behúzási sebesség. A hajó gyönyörűen elindul. Folyamatosan információt kapunk a kijelzőn a behúzási megérkezési távolságra. Jelen esetben még van vissza 280 méter. Kijelzőn bal oldalt Panama felirat, jobb oldalnál a felső érték a távirányítónak a energiaszintjét jelzi, az alatta lévő a hajónak a akkumulátor szintjét jelzi. GPS 1-es pontra húzunk most, ezt jelöltük ki. 12 műholdat talált jelen esetben merenyén a hajó. Pontra húzás történik, és a megtett távolságig alul 221 a 218 a számláló. A hajó teszi dolgát, gyönyörű szépen megy előre. Kijelölt pontnál a hajó megáll, a távirányítón jelezni fogja sípolással, hogy megérkezett a behúzási pontunkra. A ledek elkezdenek villogni kamranyitásnál, és a hajó visszafordul. Minden esetben javasoljuk a használati utasítás fontos áttanulmányozását. Ez körülbelül egy olyan 20 perc, fél órás átolvasás és gyakorlás után megteheti mindenki. Nagyon egyszerű a programozás, az elvégzés. Még 68 méter van vissza az etetési pontunkig. Horgászatilag mindenféleképpen az javasolt, hogy először keressünk meg egy olyan helyet, ahol a fogásunk minél
többször mutatkozik meg, és oda próbáljunk visszahúzni Easy Autopilottal, mert így még sikeresebb horgászatot tudunk végezni, ugyanis egy nagyon koncentrált etetést és horgászatot tudunk a tavon elvégezni. Megérkezik a pontra, 4-2 méter sípolással jelezte, etetési ponton rajta vagyunk, és a hajó visszafordult, és jön vissza. Hajó visszaindul. Most akár megnövelhetjük a sebességet. ...266 méter még vissza. Ugye 350 méterre húztunk, ebben az esetben ez akár egy balatoni horgászatnál is tökéletesen megfelel. A hajó hatótávja Pro 1 Godzilla-ról beszélünk, 500 méter, tehát megegyezik a behúzás távolságával, ezt el tudom menteni. Minden esetben javasolt, ha nagy tavon horgászunk, egy nagyobb hatótávolság beépítését kérni a hajóba, ami jelen esetben 500 méter. Ezt tapasztalatból tudjuk, Balatonon ezzel a hajóval tudunk húzni. Én azt javaslom, hogy a sebességet így nyugodtan hagyhatjuk, a hajó kijön, teszi dolgát, vissza van még 111 méter, ezért közben jó esik egy soproni. Ezen 4-5 perc alatt, míg a hajó visszaérkezik, bőségesen van időnk arra, hogy a botot a rotpodra feltegyük, pozícionáljuk, és kényelmesen megvárjuk a hajó kiérkezését. Kicsit akár visszavehetjük a sebességet. Már itt van a hajónk, nem kell nagy sebességgel kiérkezni. Ugye ledek világítanak, mint jeleztem. És a hajó megérkezett elénk. Sípolással jelezte, 0 ponton. Tesztet tökéletesen elvégeztük, visszakapcsoltuk manuális üzemmódba. Innentől kézzel irányítható a hajó. Köszönjük a figyelmet, jó horgászatot! Sziasztok!